Star Wars kötetekért látogassatok el a szukis.hu-ra. Link a leírásban. A fősodor legutóbbi kötete ott ért véget, hogy a KMFK elit birodalmi osztagnak sikerült elfogni a Sripiót, az ötödik kötet pedig pontosan itt veszi fel a fonalat. Sripió rengeteg információval rendelkezik, azonban egyik sem tűnik hasznosnak a birodalmiak számára. Külön tetszett a megjegyzés, hogy akiket korábban elfogtak, úgy kellett szóra bírni, ez a droid pedig folyamatosan csak beszél, mégsem tud semmi hasznosíthatót mondani. A lázadók eközben azon tanakodnak, hogy megéri-e kockáztatni Sripió kiszabadítását, végül pedig arra a következtetésre jutnak, hogy nem. Artu ezen felháborodik, és úgy dönt, saját kezébe veszi a dolgokat, és egyedül indul barátja megmentésére. Luke ennek hatására ismét Obi-Wan naplójához fordul útmutatásért, amiből ezúttal egy Yodáról szóló történetet ismerhetünk meg. Az erő hívására az öreg mester a Vagadár rendszer egy megjelöletlen világára utazik. Meglepetésére a bolygó lakói mind gyerekek, akik két csoportra tömörülnek, az egyik a sárzabálók, akik a sziklasivatagban élnek, míg a másik a sziklasolymok, akik a hegyvidéken. Valamilyen furcsa, kék színű kőből készült fegyverekkel rendelkeznek, amit oda nem képes mozgatni az erő segítségével. Miután bemutatkozik, a sárzabálók azt gondolják, valamiféle megváltóról van szó, így elmondják neki a helyzetet. A sárzabálók és a sziklasolymok már nagyon régóta hadban állnak egymással, már azt sem tudják feltétlenül, hogy miért, a felnőttek pedig a hegy belsejében élnek. Yoda egy elfogott sziklasólyom segítségével elindul a másik fél bázisa felé, akik nem hallgatják őt meg, ehelyett pedig foglyul ejtik és felküldik őt a hegyre, hogy találja meg annak idézőjeles szívét. A hegy belsejében Yoda rátalál a felnőttekre, akik állításuk szerint jól érzik ott magukat, és nem akarnak gyerekeikkel foglalkozni, akik olyanok, mint a vadállatok. Yoda szembesíti őket azzal, hogy a háborút nem a gyerekek kezdték, és a szülők tették őket olyanná, amilyenek, az emberek azonban nem hallgatnak rá. A hegy belsejében Yoda találkozik egy Garó nevű fiatal sziklasólyommal, aki képes a sziklák mozgatására, és megtanítja Yodának is, hogyan lehet ezt elsajátítani. Ezt a képességet egyébként kőerőnek nevezik az itteniek. Mint kiderül, a sziklák valójában nem is kövek, a hegy pedig nem is hegy, hanem egy óriási élőlény. Egy faj tagja, melyből egykoron több is élt a bolygón, azonban az emberek kiirtották őket, ez pedig az egyik utolsó lény, ami hibernációban van, lassan pedig az összes részét elhordják. Yoda és Garó közösen meggyógyítják a lényt, majd visszatérnek a sziklasolymok közé. A fiú elárulja Yodát, és kiadja a hegy titkát egykori társainak, valamint megtanítja nekik is, hogy hogyan lehet vele kommunikálni. A sziklasolymok erőszakos gondolatainak hatására a hegy feldühödik, és elindul, hogy elpusztítsa mindkét csoportot. Yoda viszont az erő segítségével feléleszti az óriási faj földben nyugvó többi egyedét is, akik együttes erővel legyőzik zavolázatlan társukat. A csata után a felnőttek újra egyesülnek gyermekeikkel, idővel pedig hátra is hagyták a bolygót, és szétszórodtak a galaxisban. Ez alól kivételt képez Garó, aki egymagában itt maradt a bolygón. Mikor Luke ide utazik, összetalálkozik az immár szakállas, felnőtt férfival, aki egyből ráismer az erőben való jelenlétén keresztül, és Jedinek hiszi őt, majd számon kéri rajta Yoda egykori cselekedeteit. Segítségét kéri abban, hogy együtt elpusztítsák a sziklaszörnyek utódait, Luke azonban inkább a lények oldalára áll. Garó Luke önfeláldozását látva maga is erre az útra lép, életerejét felhasználva pedig feltámasztja az egyik óriást. Mindezt Yoda megérzi a távolból a Dagobah rendszerből, és megállapítja, Luke lassan készen áll majd arra, hogy ő taníthassa őt. A következő kötetben azt láthatjuk majd, mi történt Artuval, miután egyedül indult el Sripió keresésére. Holnap azonban Star Wars nap, és megérkezik a Bad Batch első epizódja, így a következő videóban holnap vagy holnap után mindenképp arról fogok szólni. Minden esetre holnap ünnepi holóasztal is lesz, szóval tartsatok velünk mindenképp ott is. Jó srácok, a porkácsereg több csilles talán, csatlakozhatátok vagy valami.